295 ezer diák. Ennyien tanulnak a magyar felsőoktatásban a legutóbbi statisztika szerint. Többek között a tanulmányi félévek számától is függ, hogy mekkora kiadás jelent a továbbtanulás a szülők és a diákok számára. A hallgatók közel fele részesül valamilyen támogatásban, ez lehet tanulmányi vagy szociális ösztöndíj. Aki tanulmányi ösztöndíjat kap, legalább havi 6000 forintot kell, hogy kapjon. A felső határ nyilván ennél jóval magasabb, tehát annak fényében, hogy mennyire szabták szűkre a határokat, 10-20 ezer forint körül ösztöndíjakat per hó tudnak tanulmány alapon a hallgatók megkapni. Emellett a legjobbak ugye köztársaság ösztöndíjat kapnak, ami a legjobb 1%-ának jár a hallgatóknak mindig intézményi javaslat alapján. A szociális támogatások is lehetnek rendszeresek vagy rendkívüliek. A legtöbbször átlagosan 23 ezer forintot kapnak az erre jogosult hallgatók. A magyar állam évente összesen 25 milliárd forintot fordít a különböző ösztöndíjakra. Külföldi tanulmányutakra is pályázhatnak a diákok, a legnépszerűbb ilyen lehetőség az uniós finanszírozású Erasmus program, a legkedveltebb úti cél pedig Németország. A különböző pályázatok, uniós programok mellett önkormányzatok is segítik a hallgatókat. Legutóbb 44 diákot, összesen 1 millió 610 forinttal támogatott a nyíregyházi rászoruló hallgatókért közalapítvány kuratóriuma. A Rászoruló Hallgatók Alapítványán keresztül támogatjuk a nyíregyházi fiatalokat. Fél évente egyszer meghirdetjük ezt a pályázatot, és tanulmányi eredménytől függően jelentkeznek rá a hallgatók, illetve nagyon fontos még, hogy a családban az egyfőre első jövedelem ne haladjon az 57 ezer forintot. Ha az a kettő dolog stimmel, tehát 3,5 ezer fölött van az átlag, a tanulmányi átlag, lezárt fél évről beszélünk, és megfelelnek ennek a jövedelmi határnak, akkor tudjuk őket támogatni. És örömmel mondhatom, hogy forrás hiány miatt még senkit nem utasítottunk el. Azok, akik nem részesülnek semmilyen ösztöndíjban, diákhitelt vehetnek fel, vagy diákmunkát vállalhatnak. A tanulók 15 éves kortól tanítási szünetekben vállalhatnak munkát, 16 éves kortól szülői engedéllyel, pedig akár egész évben is dolgozhatnak. Erről is szólt az egyik iskola szövetkezet régió vezetője 35 perc című műsorunkban. Könyves Viktor elmondta, tavaly júniustól már a passzív nappali tagozatos hallgatók is vállalhatnak munkát. A diákmunka egyik előnye, hogy akár egy napot is vállalhatnak a tanulók. A diákokra is a munkatörvénykönyve vonatkozik, tehát 639 forint bruttó forintot óránként meg kell keresniük. Ugye a 2016-tól most már nekik is csak 15% SZIA jön le a fizetésből, és nekik egyéb más járulékot nem is kell befizetni. Tehát gyakorlatilag, hogyha nézzük, ők bizonyos esetekben jobban keresnek nettóban, mint egyes felnőtt. A diákmunka szabályai szeptembertől is változnak, így a tervek szerint a tanulók már fizetett szabadságra is mehetnek majd.